Ha borult és hideg az idő, sokan lehangoltnak érzik magukat, ami tulajdonképpen normális jelenség. A túl gyakori rossz kedv azonban a téli depresszió figyelmeztető jele is lehet. Beszélünk rossz passzról, és mikor komoly problémáról, amihez szakember kell. Dr. Szabó Csaba, a Pszichológiai Intézet docense a vendégünk. Köszönöm, hogy elfogadtam meghívásunkat. Köszönöm. Hát most már nagyon érezzük, hogy elég volt ebből a télből, elég volt a szürkeségből. Miért hozza magával a tél a depressziót? Vagy tulajdonképpen ez egy felnagyított probléma, és nem is kell ennyire komolyan venni ezt? Hát attól függ, mármint hogy a felnagyítottság. Tehát azért hozza magával, mert hogy kevesebb a napsütés, és megváltozik a szervezetünknek az órája, amelyik jelzi nekünk, hogy most már ideje lenne aludni mennünk, majd másnap meg fölkelnünk. Szóval megváltozik azoknak a finom idegsejtek működését összehangoló anyagoknak a termelése, például a szerotoniné, amelyek ezt az alvás-ébrenlét ritmust befolyásolják, meg a hangulati állapotunkat is. Tehát ez a legfőbb oka annak, hogy ilyenkor a hangulatunk az nem olyan, mint rekkenő nyárba. Angolul, hogy szezonális hangulatzavar a neve ennek, ami talán egy kicsikét jobban fejezi ennél a végzetesnek tűnő depresszió szónál ezt a jelenséget. Tehát arról van szó, hogy mindenki egy picikét lehangoltabbnak érzi magát. Kicsit lassabbak vagyunk, igen. Nem pörgünk annyira. Nos, miben nyilvánulhat ez meg? Miben? Hát először is, hogy rosszabb a kedvünk, erőtlenebbnek érezzük magunkat, feszültebbnek, idegesebbnek. Úgy érezzük, hogy ólomból van kezünk, lábunk, nincsen kedvünk kimászni az ágyból, ahol viszont túl sok időt töltünk, tehát sokkal többet alszunk, mint máskor. Azokat a dolgokat, amelyeket máskor imádunk csinálni, azokhoz nincsen olyan nagy kedvünk. Aztán mi van még? Megváltoznak egy kicsit a táplálkozási szokásaink, tehát gyakrabban érezzük, hogy leül egy kis csokikát bekapni, tehát a szénhidrát tartalmú ételekre jobban rámozdulunk, következésképpen magunkra is szedünk. Ettől még rosszabb kedvűek leszünk. Kilót, igen. És hát végül nehezebb úgy összekapni magunkat, tehát tanulni, vagy vizsgázni, vagy ilyesmit. Koncentrációval is gondok. Ez egy olyan dolog, amivel meg kell tanulnunk együtt élni, vagy vannak azért technikák, amelyekkel ebből a téli szürke állapotból is egy kicsit napfényesebbre tudjuk magunkat hozni? Hát is. Tehát azt lehet megfigyelni, hogy az egyenlítőtől fölfele és lefelé ezek a jelenségek egyre gyakrabban előfordulnak. Tehát akik ott a meleg trópusi tenger partján lógatják a lábukat, és ott szóval élik életüket, nem ismerik ezt a jelenséget. Minél északabbra haladunk, vagy minél délebbre, annál inkább van. Tehát mi járhatunk rosszabbul is, hogyha úgy tetszik. Hát mit lehet ezzel csinálni? Hát alapvetően a fő probléma a fénynek a hiánya. Különböző dolgok lehetnek ugye a probléma súlyosságától függően. Tehát valamennyire mindenki átéli, és nem is lehet kivédeni. Egy picit elébb lehet menni, hogy a tünetek csökkenjenek, kisebbek legyenek. Tehát tulajdonképpen az a kérdés, hogy mennyire súlyosak a tünetek, és hogy lehet csinálni. A tünetek súlyossága azt jelenti, hogy az egyik véglet az, hogy nincsen jó kedvem, mint nyáron, amikor a nők szép színes ruhában szaladgálnak, és süt a nap, vagy ilyesmi. A másik véglet az, amikor ez már egy komoly pszichiátriai probléma, tehát kezelésre, orvosi beavatkozásra van szükség. Ez az az eset, amikor ez a reménytelenség hosszabb ideig tart, tehát nem csak egy-két rossz napon van, hanem hetek, akkor, amikor nehéz a munkámat ellátnom, akkor, amikor a feszültséget valamilyen más kóros módon csökkentem, és a legfontosabb, amikor ez a reménytelenség ilyen önpusztító gondolatokban is Ez azt jelenti, hogy mondjuk minden ilyen öngyilkos fenyegetést ebben az időszakban fokozottan érdemes komolyan venni? Na mostan, hogy kiket érint ez elsősorban? Hát a hölgyek fogékonyabbak az ilyen érzelmi zavarokra, a férfiak máshogy ez hormonháztartás miatt van? Valószínűleg. Ez az egyik. Aztán mindazok, akiknek szoktak ilyen nagyon rossz kedvű periódusaik lenni, depressziós periódus,
aztán azok is, akiknek a családjában szoktak ilyenek lenni. Tehát tulajdonképpen ők a veszélyeztetettebbek. Na most hát van egy csomó olyan dolog, amit mindenféle orvos, meg pszichiáter és pszichológus nélkül meg lehet csinálni. Említettük már a csokoládét, ami Igen. mondjuk csak mértékeljük. Hát mértékkel, igen. Hát az egyik ilyen a fény. Most akármilyen banálisnak tűnik, itt a fény a kulcstényező, tehát az, hogy keveset süt a nap. Most egy ilyen nagyon jól kivilágított stúdióban ülünk. Ez jó. Ez nekünk jó. Tökéletes. Az igazi profi orvosi eszközöknek a csúcsa erősen világító lámpatestek, amelyek alatt az emberek 1-2 órát eltöltenek egy héten több nap, és ez jót tesz nekik. Na már most, tehát mit tehetünk otthon? Hát fényt. Fényt. Húzzuk el a függönyt, az íróasztalt, toljuk az ablak elé, kapcsoljuk fel a lámpát, vágjuk le azokat a gajakat, amelyek ottan beárnyékolják az ablakunkat, hogyha van ilyen. Ez az egyik. Tehát az egyik a fény. A mozgás, tehát hogyha fittek vagyunk, akkor jobban bírjuk a stresszt. Az, hogy a fényből mennyi van, azon persze a sok mozgás meg a fittség az nem változtat. Azon viszont igen, hogy a stressz jobban megvisel bennünket, tehát a stresszel ellenállóbbak vagyunk, hogyha fittebbek vagyunk. Hát ez a másik, amit feltétlenül megcsinálhatunk. És a kettőt lehet kombinálni, hiszen a mozgás mondjuk szabad levegőn, ahol több fény van. A harmadik a szabad levegő. Tehát az, hogy ki kell menni, akkor is azt figyelték meg, hogy akkor is érdemes kint lenni, hogyha nem süt hétágra a nap. Tehát ha 1-2 órát eltöltünk kint a természetes fénybe, az jót tesz. Kivált kép, hogyha módunkban van ezt reggel csinálni. Tehát, mi hölgyek nagyon találékonyak vagyunk, és szeretjük a színeket. Mennyire segíthetnek mondjuk a színek, egy-egy színes kendő? Van a színeknek valami plusz ilyen kódolt üzenete? Tud segíteni? Hát szerintem tökéletesen segítenek, persze, hogy segítenek. Tehát ezekkel a helyzetekkel az az egyik probléma a fény mellett, hogyha mondjuk itt csupa komor, sáros utcát, meg ilyen bubánatos dolgokat látok, akkor arról bubánatos dolgok jutnak az eszembe. Na már most, hogyha sok ilyen bubánatos dolog jut az eszembe, akkor az engem is egy kicsit áthangol. Most az emberi emlékezet meg úgy működik, hogyha magával történt egy csomó jó dolog az életében, meg történtek kevésbé jó dolgok. És hogyha bubánatos, akkor a bubánatos dolgok jutnak az eszébe, amelyek megerősítik. És magyar ember amúgy is inkább a rosszabb dolgokra emlékezik. Nagyon pici időnk maradt, és hát remélem, hogy a télből is már nagyon pici időnk van, csupán néhány hét, és egy jó hír, hogy hosszabbodnak a nappalok, tehát ez már önmagában egy remény, vagy egy fénysugár az alagút végén. A családoknak milyen felelőssége van abban, hogy esetleg valaki, akinek tényleg komolyabb a gondja, vagy ahol mondjuk a kisiskolás gyerek egyre rosszabb jegyeket hoz, ott tegyenek valamilyen lépést? Hát első, hogy oda kell rá figyelni. Tehát az, hogyha azt mondjuk, hogy nem jó egyedül, a fordító, hogyha az ember nincsen egyedül, akkor az a lelki-testi egészségére jó hatással van. Tehát figyeljünk oda rá, törődjünk magunkkal. Azt jelenti, hogy pihenjünk, rendszeresen táplálkozzunk, rendszeresen a sok italt kerüljük, és most mindenféle társas dolgot próbáljunk kihasználni. Tehát, hogyha valaki családtagunk, embertársunkat lógatja az orrát, akkor jó dolog, hogyha bevonjuk, és nem tudom, itt a farsangi vigasságba magunkkal ragadjuk, és hogyha először nem is olyan nagy kedvel ment el, majd ez változni fog, és ha jobb lesz a kedve, akkor már erősebben várja a tavaszi napsütést is. Mikor van az a pont, amikor azt javasolja, hogy feltétlenül a szakembert kell felkeresni? Hát akkor, hogyha mondjuk több mint egy héten keresztül fönnáll ez az állapot, hogy nem tudja a munkáját ellátni, hogy nagyon reménytelennek érzi magát, és kivált kép, hogyha öngyilkossági gondolatok megjelennek. Ilyenkor feltétlenül egy pszichiátert kell. A pszichológusok abban tudnak segíteni, hogy olyan munkát tanítanak az embereknek, amelyek a stresszel ellenállóbbá teszik őket. Ilyen különböző relaxációs technikákat,
Ebben tudnak, másrészt pedig abban, hogy legalább a képzelet felhasználásával ezen a szürkeségen, amelyben most vagyunk, módosítsunk, és erősebben várjuk a következő hónapot. Gondolom az is számít, hogy kicsit merjük magunkat szeretni. Hát feltétlen. Meg egymást. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Én köszönöm a meghívást.